Sziasztok! Én szeretnék nektek elmondani egy legendát két fiúról, meg egy házról. Két fiú sétálgatnak az utcán, amikor elmennek egy ház előtt, ahonnan furcsa zajok jönnek. Közelebb mentek a házhoz, és hallották, hogy nem a ház elejétől, hanem akkor biztos a hátuljából jönnek a zajok. Körbe mentek. Látták, hogy a kert fel van fordulva, mindol szét vannak szórva a sörös dobozok és a boros üvegek. De nagyon kíváncsiak voltak, úgyhogy körbenéztek. Hallották, hogy biztos a kertből jöhet a zaj, de nem láttak senkit. Úgyhogy tovább nézelődtek. Látták, hogy ott van egy medence, amiben sárga víz van. Felnéztek a tetőre, onnan megcsöpögött a víz. Se onnan máshonnan, csak a tetőről. Benéztek az ablakokon, de nem volt benne senki. Ezért megpróbáltak bemenni, de zárva volt az ajtó. Volt még egy ajtó, az is zárva volt. Pont mikor készültek elmenni, akkor megláttak egy kis vasajtót, amin egy kereszt volt. Közelebb mentek. Látták, hogy az ajtón nincsen kilincs, ezért csak berúgva tudtak bemenni. Mikor bementek, hallottak egy ilyen hangot egy öreg úrtól, hogy mit. De mire kiszakadtak volna, a hátuk mögött a vasajtó becsapódott. És utána soha többet nem hallott róluk senki. És mikor az emberek több éve múltán ott mentek el a ház előtt, mindig hallották a vasajtóból, hogy jönnek ilyen zajok, hogy mit. Úgyhogy ezek az emberek mindig bementek, és becsapódott mögülük az ajtó. És mindig csak gyűltek ezek az emberek ott a vasajtón, és ezek a hangok, hogy mit. És az a hír járja, hogy egy ember 5-ször kimondja azt, hogy mit, akkor előjönnek, és ezt mondják, hogy miért.